A versenykiírás szerint mindegyik csapatnak készítenie kellett sütni való kolbászt. A szabadon választott volt, hogy mellé Laci pecsenyét vagy hurkát tálalnak. A magyaros kolbász mellett véres és májas hurkát is készített a Keszthelyi Kórház csapata. A megtöltelek nevet viselő gárda egyedüliként töltött hurkát. A hurkánál friss alapanyagok a fontosak, a rizst meg kell csinálni szakszerűen, babérlevéllel, fokhagymával, feketeborssal, pici sóval, legyen benne hús, nagyon sok főtt hús, legyen benne zsiradék, bőrke, és legyen szaftja, ne legyen túl száraz, de az se jó, hogyha túl zsíros. El kell találni a kettő közti átmenetet. Kóstolgatással, fontos a sűrű kóstolgatás pálinka mellett. Hurkából itt sem volt hiány, az AMK udvarában álló kemencékben sütötték a finomságokat. Az Olból üstbe elnevezésű rendezvényt 6. alkalommal szervezték meg Sármelléken. A rendezők fő célja a közösségépítés. A programot a Nagybőjt előtti utolsó hétvégén tudták megszervezni, ezért a szokásosnál kevesebb csapat nevezett, de a helyiek mellett így is jöttek gárdák Keszthelyről, Zalaváról és Zalakomáról is. A tapasztalat azt mutatja, hogy Sármelléken már csak kevesen vágnak disznót, de így is készítenek kolbászt, hurkát. Az, hogy hurkát, kolbászt töltenek, meg feldolgoznak ki pélkészárukat, azért az még a mai napig is megvan. Mert nagyon sok erről hallom, hogy itt töltöttünk kolbászt, ott töltöttünk baráti társaságot, most is töltenek nagyon sok helyen kolbászt, hurkát. Tehát még mindig megvan ez, és egyre jobban visszajön, én úgy látom. A hurkát pontozunk. A zsűri fő értékelési szempontja természetesen az íz volt, de a fűszerezést, az illatot és az állagot, valamint a tálalást is figyelembe vették. Az ítészek elnöke Barca Zoltán már több éve vesz részt a Sármelléki rendezvényen. A mesterszakács úgy látja, hogy a versenyzők megfogadják tanácsaikat, rendszeresen kóstolnak és alapos, tiszta munkát végeznek. Én úgy látom, hogy a higiénia területén is nagyon-nagyon sokat lépünk előre, tehát az a stand, ahol ezeket a kolbászokat elkészítik, hogy legyen optikailag is úgy, hogy szívesen ennék belőle, és szívesen kóstolok bele abba a portékába, amit elkészítenek. Úgyhogy én optimistán nézek a velé, hogy ez a szép hagyomány, ez folytatódik, és ezt tovább tudjuk vinni. A zsűrizés idején is zajlottak az események. Csilis kolbászevő versenyt hirdettek. A résztvevők feladata az volt, hogy minél gyorsabban elfogyasszanak két szálat. A jó hangulatú programon tombolát is hirdettek. Az ebből befolyt összeget a Keszthelyi Mentők Alapítvány részére ajánlották fel. Az Ambulance Team nem csak ennek örülhetett, a verseny első díját is ők hozták el.